Következő jelenetünk főszereplője egy olyan magyar nő, aki fölvette a fotel alakját belülről, és gyakrabban várt tévécsatornát, mint életmódot, és aki a természettel már csak a képernyőn találkozik két formában, a Discovery Channel és a Légyszar formájában. Erre a két jelenségre reagál ez a képzeletbeli nő. Hatházi László a Természet lágyan öl című írását előadja. Aradi Tibor. Bejött egy légy. Öld meg már, Sanyi. Rászáll a kólára és önthetjük ki, mert összepetéli ez a dög. Hülye gyerek. Üsd már le! Neki megy a képernyőnek. Na. Basszus, levered a tévét, nem látjuk a pandák életét. Akkora hülye vagy. Fújjad le. Ez a izével, sprével. Az kell neki, rohadjon meg. Ja, büdös, persze, hogy az. Hát méreg, de kinyírja, mint a szél. Na. Ne a pofámba már, hát vaza eszek, hülye. Még zizeg, adjál neki, na. Végre, király, győztünk. Ne lépjél rá! Összeizéled itt nekem a perzsámat. Hajítsad kifele a kukába. Mi az, hogy nem mered megfogni? Most tölted meg. Szép kis híró vagy te. Győzni azt tudod. Megfogni azt meg nem merel. Na. Hát sepperjed rá a szemetes fedelére, mert mindjárt jönnek a pandák életen, na. Nehogy a kukába dobjad már. Miért? Mert azért, mert mi van, hogyha feltámadna. Te mindig csak kérdezel azt helyett, hogy gondolkodnál. Nincsen köztünk intelligencia. Ja. Azért, mert lefertőz mindent. Kenyérhéjat, mit tudom én. Lényeg, hogy ne oda dobjad. Óvszert is oda dobtad. Na, most az jó. Kimásznak belőle a kis izéid, az meg megeszi. Tiszta kanibálság. Ne legyél már ennyire barbár, jó van? Na. Van neked szíved, te paraszt? Saját gyerekeidet megetetni egy ilyen szörnyeteggel. Dobjad a rötyibe. Te kétszer húzd le. Na, mit tudom én, olyan rohadt nagy hangja volt. Lehet, hogy ezek kétéltűek. Hallod? Visszafele hozzám már a hűtőből, abból a izéből 4-et, meg magadnak is, ha kérsz. Jó? Van ott még sör, meg oldalas. Miből van? Honnan tudja? Nem tudom, biztos csirke. Le volt fagyasztva. Oldalas, azt oldalas. Nem mindegy, hogy csirke vagy nem. Hülyek lettél. Ja, annyit bírsz okoskodni, széjjel meg tőled a fejem. Igen, a fejem. Nem érted, mit pofázok? Ja, melszek. Ha kell, legyél te is. Ja, meg ott van ilyen rántott disznószelet. Jaj, hagyjál már ezzel a miből van, na. Mit tudom én, hogy miből van, na. Biztos az is csirke. Ki van rántva és finom. Egyed megfele, ne finnyogjál. Hogy lenne már afrikai? Ott mindenki éhezik. Szerinted hagynák, hogy elhozza előlük valaki? Ne tessél már, az összes dínók vagy 50 éve kihaltak még Afrikába is. Volt az a film is, elmentek egy szigetre, mert már csak ott él ez a dínó nevű szörny, és megvadultak, mert megrázta az áram, vagy mi, meg összetörtek mindent, azt a kisrác meg elbújt a konyhaszekrénybe, visszajött az áram, elmenekültek helikopterre, ja. Rakjad be a mikróba, van hozzá francia saláta. Figyú,
Azt hallottad, hogy a tej a tehénből jön ki? Komolyan! Tegnap láttam a tévében hogy egy külföldi embernek volt ilyen állatja, és alárakott egy vödörszerűt, az meg belepisülte neki a tejet. Nem az ember, te marha, hanem a boci. Szerinted ez nem gusztustalan? Hogy a tej egy ilyen állatnak a testéből van kispriccolva, mi? Mondjuk szerintem sem igaz, ja. Biztos trükkfelvétel volt. Nem létezik, hogy az orvosok hagynák, hogy a gyerekek ilyet igyanak, nem? Te hallod? Szerinted a kóla az miből van? Ugye nincs köze ahhoz a izéhez, az a kis aranyos maci, aki olyan, mint a panda. Na. Csak másmilyen kabátban jár, ja. Nem jut eszembe, olyan kokás neve van. Megvan, koala, az, igen. A kóla nem abból jön? Nem semmi. Csak mintha brummogást hallottam volna. Sanyi! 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 Sanyi, kocsmába mentél már megint, te szemétládat!